Figyelj, haver! Elmondom, mi kell a nőknek. Király Verda, 1005-ös, kék, na az tuti, benne kajakzene. Erre cuppannak a bigék! Cuppanj inkább az Aurafestre! A Nightstar Hungary és a www.zeneihírek.hu bemutatja Baranya megye legnagyobb szabadtéri elektronikus és modern tánczenei fesztiválját. 2013. június 8. szombat. Aurafesztivál! Itt lesznek a legtökösebb fesztivál DJ-k. Katapult DJ, a két elektrofene gyerek. Freak, a rádiófész rostcsontja. Snake Cedric, azaz Sontek, a Tech House keresztapa. Pure Beat, a Schulda remixere. Bazzak, a Mr. Come Follow Me. OTF, a lelei szerzője. Mass, az Effect fenegyerek. Raul Junior, egyenesen Londonból. Gabriel Sani, a Winter Wonderland rezidens lemezlovasa. De a többiek sem piskóták. Antoine Agnellinek, Kobe, Daniel Fazer, Daniel Meister, Dave, Gigi, BG, Thomas B, Hawk. És ha ez még nem elég, akkor csak fülej. 25 kW-os hangtechnika, extra vizuális fénytechnika, bögyös bombás táncos csajok, hosteszek, ingyenes partibusz, VIP színpad, partisátor, online közvetítés, online jegyvásárlás. A címet jól jegyezd meg. Selje, Sziget-Panzió, Selje és Dráva Iványi között félúton. 2013. június 8. szombat. Aurafesztivál. www.aurafesztivál.eu. Anya, ne várj haza ebédre!